Terenénk valahova egy szép. Dani, treba segíted a harmadszor. Raktak le majd csak a gazdára találni. Svi su tu. Alo? Da li su svi su samo me? Mogu li ja jednu rečenicu završiti? Da li je svakome... Hol vannak a variannáid? Itt vannak, jó van. Igen, jelen, szanaszét. Mondd a svi su tu. Uba, svi su tu. Možemo? Sad mene nema, a vi sad šta hoćete radite? Drage goste, i želimo da vam ispričamo jednu priču. Kedves vendégeink, örülünk, hogy itt vagytok. Mesélünk egy mesét. Szeretnétek? Tudjátok-e, hogy itt az óvoda év vége, és nem sokára megyünk iskolába. A ja jedva čekam da krenem u školu. Én számolni is tudok, és betűket is ismerem. Ja poznajem svoje brojeve. Ja znam napisati svoje ime. Pa onda na jesen možemo da krenemo u školu. Ali će nam biti lepo, bit ćemo još pametniji. Hogy fogunk minden megtanulni. Imat ćemo i nove drugove. Most már nem lesz óvónéni, hanem tanítónéni. Ali će nam biti lepo. Bit ćemo još pametniji. Ho, ho, ho! Hallak én? Minden tudtam. Ezt be is kell bizonyítani. De hogyan? Keressitek meg a tudás virágát, és akkor elhiszem, hogy ti mindent tudtok. De ha nem, akkor békává váltok. Most így tegyünk, kudára krénemo. Virágok csak tavaszkor kezdenek nyílni. Da, hajde da potražimo prolećnu vilu. Ona će nam sigurno pomoći. Erre kakas erekünk, erre voda zsalogunk. Taréja, faréja, ugorja, faszéja, zsusz! Kivini itt egy erdő. A jove jesen našla pada sveje žutoj suvo. Ki lakik az erdőbe? Hát mi? Ugri és bugri. Nyulacskák. Hát ti kit vagytok? Óvodások! Itt rážimo prolećnu vilu. Itt nincs tavasz tündér, csak egy ordas farkas. Itt áll vuk, chodź jeden na swoje. Straszno. Cizéka, hop, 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 serce
Szerencsét van, mókuskám, van nálam egy pár dió. Tessék, vállalj! Mókus, mókus, mit csinálsz? Fenyős doboz gyűjtök, a magokat megeszem, a dobozt meg elteszem, télen azzal csütök. Hvala lepo. Sziasztok, sünikék! Aludni mentek? Igen. Ahol mondunk nektek egy jó étverset. Tegnap korán esteledett, szűnisznócska ágyat vetett a zavarban, kicsinyeit betakarta, fújhat a szél szakadatlan, melenget a puha paklan. Jó meleg a földi fészek, aludjatok kis tüskések. Hvala lepo, ali mi znamo da recitujemo. Ježi jabuka, ješ našao jabuku, sad se pita sam, kome da je poklonim, kome da je dam. Medved, on je dan duga, njemu ne dam. Vuk je stari razbojnik, ja ga dobro znam. Lisica je najgora, kokoške ukrade i nije joj sram. Jež odluči najposle, poješću je sam. Ham! Hvala lepo. Ćao. Ćao. Divne grme pametve, nincsenek ki jó kedve, azat népet hideg van, jó lesz bent a barlangban. Medina bruna. Idziemo van pokloniti jednu recitaciju, da lepo sanjaš dok spavaš. Medvedana bunda, pitala deca, medveda brunda, odkud lepa i topla bunda. Rekao medved, to nije bajka, bundu mi deco rodila majka. Deca sa bitkom sa mamama vode, traže bundu da im rode. Baš lepo i zato ću vam dati jednu šalonu aticu. Hvala lepo. I pojutro vam. Veliko puta, nema kakve nikak puta, dokle lovac
Vidimo se da vi ste došli kod zime, pa mi znamo jednu recitaciju o zimi. Poslušaj pahuljice, pesma o zimi. U šumi je u kućici stanovala zima. Od velike pahuljica pela kape svima. Jelicama i boriću, samo da ne plaču, ispela je šajkaču. A po noći dok se mesec šetao po propanu, zima peva maloj deci tihu uspavanku. Hvala lepo. Zdravo, ho. Szép volt, de hogy kerültök ti itt a dél országába? Keressük a tudás világát. Dobro, Anna, vidim šta znate o zimi. A jön a tél, hódol, vastól, zuzmarától, mond ki fél. Fél a medve, fél a mókus, elmenekül, elszáll messze, füle-müle, gólya, fecske. Ha jön a tél, Marci Julcsa egy se fél, meg bátrabbak, mint a medve, nem bánnánk, ha itt kerennek, barátjuk a télapok, és záporoznak itt a hó. Idemo sa ja. Dolone i brej, zaveleo je sneg, sasao nam kroz noć, naše čuje smeh, okićeni plak, žanac juri svud, a zona dalek zvuk, pokazuje nam put. Hej, zvončići, zvonete u noć, i ostaju u sećanju, nikad neće proć. Hej, zvončići, zvone takav glas, i u noć i tada, zvone nam se das. Leže topu, jer sam kozni dejo, titko treba pogubac, hali ho. Hej, hurra ho, minden kome. Kanten jurma vikan to, vikan haratel. Hej, kanten jur, vikan to lagar. Cimdiling, sola kisharan. Hvala lepo. Ja sad idem da podelim poklone deci. Hop. Két kis kakas összeveszett, a veremben belepesett, szív, szál, szarnaszál, egy hajtás te kunyán. Jaj, de szép idő lett! Doszło je proleće, kroz dolinu malu, tiho potok bruji, a u šumi vedro pevaju slavuni. Vreme pčele lete, a iz bujne trave ljubičice vire kao nebo plave. Po poljima drugim šareni se cveće, došlo
ébresztett fel engem. Hát mi? Miért? Itt a tavasz! Hát ti kik vagytok? Óvodások! Akkor mondok nektek egy verset. Csiga-biga nének, körülnézett házat táját. Csiga-biga nének, közeledik már az ünnep, messze nincs kéne, messze toltott egy csöpörbe, kimesszelte házát, olyan fehér, olyan tiszta, nem találni párját. Megbámulja, megcsodálja, egész erdőnében, háza előtt örvendezik, csiga-biga nének. Adok nektek egy csodaszírmot. Köszönjük szépen! Szia! Jajra, budi, budi, si babu, zameka noi travici, veselo se smije, zelena joj kapica, a curica nije, glavicu je spustila, jer se vetra boji, visi baba, to je znaj, što u polju stoji. Visi baba, to je znaj, što u polju stoji. Zato ću vam dati jednu čarobnu laticu. Hvala lepo! Stigli rode i laste. Ura! Ajde u krug. Roda lasta proleće, donosi nam proleće. Ukolo se uhvatimo da proleće pozdravimo. Ukolo se uhvatimo da proleće pozdravimo. 1, 2, 3, veseli smo svi. 1, 2, 3, veseli smo svi. Ukolo se uhvatimo da proleće pozdravimo. Ukolo se uhvatimo da proleće pozdravimo. 1, 2, 3, veseli smo svi. 1, 2, 3, veseli smo svi. Gorfilstvo, krölig fagyott, gólya a vízre, térdig lábon, most ide pillan, most oda néz, csőribe már is a béka vitéz. Most ide pillan, most oda néz, csőribe már is a béka vitéz. Isten énekeltetett, nagyon messziről jöttünk, úgy kifáradtunk. De azért adunk nektek egy csodaszírmot. Izvolite. Te Iva, vagy te Ivona. Látok, ide van. Ácsi, de itt hallottál benneteket szavalni, ismertek az állatokat, madarakat, jó szívek vagytok, hű barátok, és adok nektek egy csodaszírmot. Tessék, köszönjük szépen! Ez igen. Tudtok-e táncolni? Igen! Na lássuk!
Indulhattok. Indulhattok őszre az iskolába, megszereztétek a tudás virágát, nem változtatnak benneteket békával. Hurrá! Tudunk valamit az iskoláról, Nem, körbe. Kedves óvodán, sok rég nap után, itt a búcsúnak, indul a csapat. Nem vár ide már, játék, mese vár, tollam, ceruzám, kísér ezután. Most búcsú az óvodától, kicsit voltunk, nagyok leszünk, hívogat az iskola. Tingi-lingi, gyertek, gyertek, tól a csengő szép szava. Menünk is már, hogy nem mennénk, kedvesen ám a betűk. De most azért óvodánkért nem is könnyes a szemünk. De jó is volt ide járni, mennyi öröm várt itt rám. Tündérmese, jót a játék, napsugar a szép kíván. Kicsit csilágaskodtam, most elérem könnyedén. Kicsiknek most én mondom, te is megnősz, kisöcsém. Kicsit voltunk, nagyok leszünk, hívogat az iskola. Tégedet szép óvodánk, nem felejtünk el soha. Bogom rötítsuk, vizelnismo, Rocice, u igri bez kraja, jesen čuče se opet naša graja. Ostaje nam vrtić, mi smo sada porasli, postat ćemo na jesen svi đaci prvaci.
És nagyon örülünk, hogy itt voltak ezen a záró ünnepélyen. Igaz? Szeretnék nektek valamit mondani, da vam kažem. Još samo par dana, danas je utorak, imamo još srijedu, četvrtak, petak, i možda još nekoliko dana kada budemo dolazili u vrtić. Isprijela sam se danima i noćima, šta ću da vam kažem sad? Tu mi je kredla, u glavi i ničega se ne sviđam. I mogu vam reći da vam je bilo jako lijepo sa vama. Ovih 4 godine smo jako lijepo proveli zajedno. Mnogo vas volim i želim jako puno dobrih ocena. Puno dobrog, lijepo, dobrog zdravlja, a vama, dragi roditelji, bake i svi ostali naši gosti, zahvaljujemo vam se što ste imali poverenja 4 godine i da ste nam poverili vaše najveće blago. Nadamo se da ćemo se vidjeti puno puta. Da, ne, nego što gleda. Melindi, Irene. Ja